percekben bemutatkozik a 3-12-es osztály. Ezeket a műsorokat ők maguk állították össze, közösen dolgozva azon, hogy ki mivel szeretne hozzájárulni a közös produkcióhoz. Kérem, hallgassák szeretettel elsőként az A osztály összeállítását. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Szeretettel és irgalommal koronázd meg. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. 9. áldól szólj nékem Rózsát. És sokfélét tettek, s tenni is fognak. Földulván szent falu lekik, sok diák kapják, de eszeljárásokat ki nem tanulták. Emlékszik még erre valaki? 3 évet télen volt egy barsonyi parti, de az osztálytagé így mutatkoztak be. Nem szükséges bemutatni őket, ugye? Múlnak a krányai évek, 3 már el is szállt, és a 4-ből is peregnek a hónapok. 1 perc sincs, mit égetnek rá. 9-ben próbáltunk beilleszkedni, jó gyerekek lenni, minden órán figyelni. Voltunk, hogy itt tényleg próbálkoztunk. Pofőnk fájhatott, mert volt, hogy állítunk. A lényeg az, hogy valahogy belerázottunk, és a vasbortól se szakadni már akarunk. És bár kezdetben sem voltunk szerint bárányták, 10-e már rendesen kinyílt a csipánk. Lassan híresek lettünk, vagyis hírhettek. Jó lenne bemutatni az elkövetőket. Kezdeném Antal Lilivel, ki szépen szavalt, ám egyiptomi szíve, új nyelve az arab. Bántó Balázs sok jó fotót készített már, de matek, Bioszt, jó ég, a hajének is áll. Lelkész jelöltünk bárki marciadokának. Jelenséges vált, de ne énekeljen könyv. Van az osztályunkban egy csendes álmokfutó, Cupol Gyurcsi, a mangát rajzoló és muncutó mosolygó. A hercegnőnk ki nem más, mint Névényi Viki, majd unokáinak fogja mesélni, milyen volt foci és kémiát tanulni. Fónyádmesi barátok útjára szívesen jár, mindig tip-top, ügyes, szinte mindenből király. Gulyás alias Pörzsöt János magas gyermek, kinek neve ismert, ez véletlen nem lehet. Hartmann Noémi, halk, mint a lepke lehellet, de órán mindig vele van baj, elhihetőleg. Horváth Dávid, így sokan neveznek Zsoltnak, zsonglőrködik és bővészkedik nekünk sokat. Keles Jakab Kornél, ha eszekedni akarsz, de készülj, vagy már csavarosztott szavakat hallasz. Janka Leila, egyik komára, amit követünk.
Lazább be volt, de nincs annál szebb, ha énekel nekünk. A 10. sok újat tartogatott számunkra, például lektor lett 10 éves az iskola. Volt jubileumi gálaműsorunk is, amivel produkcióval készültünk mi is. Sötéttel és fehér kesztyűvel tanítottuk, hogy kezdjetek el élni, mi ezt tanácsoljuk. Kemény volt, s a főpróbán nem is ment még túl jól, de a nagy napon a legjobbat adtuk magukból. Évvégén kirándulni Erdélybe mentünk, és üléstelen még osztály is jött velünk. Láttunk sok szépet, volt részünk kalandóba, mert Pálmányt egy virágos mezőn simán hagyta. Haladjunk is tovább a névsorba, mert maradtak még hát a jó páron. Kloska Antal, akit a matek tanár jól ismer, hisz ő a mindig mosolygó fiatalember. Rácsekre mindig lehet számítani. Egy őrült huligánszajongó és német zseni. Krajcsovszki Máté, szája be nem máskor, de ha rágózik, a tanár mindig lebuktatja. Mutaténa is jól szaval, fociban kemény gyerek, a drámát is szereti, úgy, mint a rostos gyümölcselet. Piszur Zsófi neve nem lett rövidebb. Ez a lány könnyen elesik és rengeteget lehet. A latinos major Milán csendesnek tűnhet. Nem az, de képzeljétek, kanára veszi a körkövet. Nagy Illés a Mocsai vagy, a fizika órának körkötközés feltelmeik taglalta. Sovági kicsit, de ez ne tévesztem meg. Kemény, mint a kártyélet, és a leindult neked véget. Szeverborcs a csípős nyelvétől félhet a név, szép szavakból fűz sok verset és mesét. A mindig vidám és nevető Szabó Hanna, rajzai csodásak, jól áll kezében a fuvola. A bicskei kancsóttörő Szakács Anikó szintén könnyen botlik, kapusnak meg túl jó. Nyakunkon az érettségi, mondták a tanárok, mert csak legyintettünk. Ugyan, hagyjátok. Közben azért gondolkodtunk, mit leszünk, ha nagyok leszünk. Ám bevalljuk, ez most is homályos titok nekünk. Testvérem, továbbra is kemények próbáltunk lenni. A fizikától és Szabó tanárnőtől pedig könnyes búcsút kellett venni. Az év vége sok izgalmat tartogatott a számunkra, kinek vizsgát, érettség, és elbaladtattuk a 12. ásokat. A drámás Szalóki Emi üvöltve küzdesi, szépen képelt, a félponton volt németünket nem felejtik. Szanka Dorka az őrült csintalan kis mókus, s ha megölel, levegőhöz nem jut. Takács Ákos, ez a hihetetlen gyermek, úszik, fut, teker, és az órán is hogy figyel. A ritkán értetelő Tóth Miki az osztály pénztárosa, vagány a csaj és isteni a csoki tortája. Vig Benedettel zárul már a hosszú lista a nevekkel, ki kaját csorni nem rest, mert enni bármiből bármennyi képes. Azonban drága osztályfőnökünk sem adott a népsorásból. Nem érdemlett tanár, és nem idejós, még 24-esebb foglalkozó asszisztens. De mi ennek örülünk igazából. És elkezdődött a 12. az utolsó tanít. Durva, hogy valaha kicsit mi voltunk még. Nyakunkon az érettségi, mondják a tanárok. Mi meg csak sóhajtunk, léci hagyjátok. Van, aki tudja innen merre tovább. Van, aki arra hajt, hogy a kettes meddig meglegyen legalább. Van, aki már számolja a hátralévő napokat, és van, aki fel se fogta, hogy itt a vége hamarosan. Tudjuk, hogy nem voltunk mindig hű, de nagyon jók, és ígérjük, a továbbiakban nem is leszünk azok. Bízunk benne, hogy mások is élvezték az elmúlt néhány évet, és jövőjén tanáraink szemében nem csak örömkönnyek lesznek. Múlnak a évek, 3 már el is szállt, és a 4. is peregnek a hónapok. Nekünk meg lassan mennünk kell tovább.
elröpítjük Önöket a 12. A-osztály csodálatos világába. Matematikai képességeink brilliánsak. Illés tanárnő gyakran ájúdozik tőlünk az órákon. De azért csak bíztat minket. Ha nem megy előről, próbálják meg hátulról. Vagy ahogy volt osztálytársunk megjegyezte, a matek tudásom olyan, mint a borsé. Nincs borsé. Tanárnő örök mondása, Akinek a matekkal van baja, velem van baja. Mikor 12-ben a fél év közelettével annak vagyok tanulja, hogy Janó matek órán hátrafordul Kornélhoz és felteszi a kérdést. Te figyelj már, Kornél, a nulla is egy szám, nem? Akkor elgondolkodom, megértem valahol matekot tanulni. Egy másik szakterületünk a fizika. Szabó Ildikó tanárnő örökérvényű törvényére volt szükségünk, hiszen A fizika szép, a fizika jó, a fizika gyönyörű. Csak egy dolog van szebb nála, a kémia. feltétkor eszembe vált, mikor visz a tanárnő épp a szemünk közé. Máci, Láci, gurulj ki a táblához! biológia tanárunk, nagy megkustó tanárnő, igencsak szereti a macskáját, nagyon féleljük, mesél is nekünk róla. Tanárnő, lenne egy kérdésem. Köszönöm, jól van a macskám, de ma felelünk. Történelem órán a tanárunk fejtette ki egyszer. Alapvetően az ember nem rossz. Nem úgy kell fel reggel, hogy ad egy egyes Janinak és Andrásnak. Ez csak reggeli után alakul. A tanár úr egyébként nagyon együttérző. Máté, nehogy itt nekem megfulladjon, nem venném a szívemre. De ha rosszul van, szóljon, gyorsan kimegyünk, nem akarjuk zavarni. A tesi órák most már fegyelmezett munkával telnek. De voltak idők, mikor a felénk repülő labdát épp olyan csodás dolog volt elkapni, mint Dunaszent Miklósnál meglátni a Himaláját. A Gulyás János hoz neked egy szár rózsát, és megkéri a kezedet. Akkor lepődj meg. De hogyha a labda repül feléd, akkor ne lepődj meg. Minden évnyiton végighallgattuk a tűz- és balesetvédelmi oktatást, miszerint a diák 15 kilónál többet nem emelhet. Oski tanár úr elnézően mosolyog. Gyerekek, ezt felejtsétek el. Szeretnék köszönetet mondani kedves oknőknek, mert eladta vezetésünk nekünk, logopédnek. 2016-ban elhagyta intézményünk, de itt maradt irodalomtanárnak csak mi nekünk. Tudjuk, nagyon sok borsot törtünk az orra alá, de lelkesedése sosem hagyott eddig alá. Hogyha valaha komolyan megbántottuk, sajnáljuk, és kérjük, legyen, ne hasson ki mellettünk, még levizsgázunk. Kezdjetek el élni, hogy legyen mit mesélni, majd az unokáknak, mikor körbeállnak, az ágyadon ugrálnak, hogy legyen mit mesélni, kezdjetek el élni. Kezdjetek szeretni, hogy legyen mit nevetni, hogy milyen bolond voltam, hogy neked udvaroltam, az öletbe borultam, többé el sem tudtam menni, kezdjetek szeretni. Kezdjetek nevetni, csak semmi melodráma, senki bele nem halt, még komédiába. Rivacsok színészek, az élet a tiétek, minek örre menni, kezdjetek szeretni. Jó néha sötétben a holdat nézni, hosszan egy távoli csillagot igézni. Jó néha fázni, semmin elmélázni, tavaszi esőben olykor bőrigázni. Teleszájjal enni, hangosan szeretni, jó néha magamat csak úgy elnevetni. Sírni a fáj, remegni a félek, érezni, hogy élek. Kezdjetek el élni, hogy ne kelljen félni. Az utolsó órában, mikor már megbántam, ezerszer megbántam, oly sokáig vártam, hogy elmúlt az élet. Kezdjetek el